Nagyon sok szeretettel köszöntünk mindenkit. Szia Marci! Szia Peti! Ez itt ugye a 8. rész, ezt már megbeszéltük itt a Marcival. Ismét megoldottuk a technikai malőröket Ricardo nélkül, de azért a nevét el kell mondani, mert Máté kollégám, aki itt a Dorian's Barban érdekelt, mondta, hogy ő mindig azt várja, hogy mikor magasztaljuk Ricardót, mert ugye ő ismeri. És akkor már csak egy céget nem mondtál, a KT Events-et, és akkor igazából és ugye akkor szeretném köszönteni minden olyan nézőnket, aki követi a TikTok csatornámat. Hogy szoktad? Így. Csak egy kézzel, nem kell kettővel. Meg lazán. Ilyen lazán? Ilyen mahalo. Ja, aki követi a TikTok csatornámat, és ott találkozott bármelyik videómmal. Sziasztok! Vagyok a KT Events csapatával. Az összeset így kezdem. Rém kellemetlen videók. Ez nem igaz. Nagyon hasznosak. Valakinek biztos. Én pedig szeretném köszönteni a Kálai Imrét, a nagybátyámat, a Kálai Autósbolt Ford Service és szaküzlet Dunakeszi végén, a Molkút után üdvözöllek, Imi. Ennyi. Most elhangzott. Mindenkit. Ja, és köszönjük a pólókat a Promission csapatának. Köszönjük szépen a pólókat a Promission Kft-nek. Van még van még olyan. Most így hirtelen nincs, de hogyha egyébként, hogyha van a nagybátyádnak logója, akkor szólj, és akkor azt ilyenkor bevágjuk. Jó. Meg ha szeretne valami szexi mélyhangú reklámsnittet, amire te alkalmatlan vagy, akkor szóljon nyugodtan, és majd én. Mi a neve? Minek? A Kálai? Kálai Autósbolt. Kálai Autósbolt. Nálunk mindent megtalál. Nem, várjál, az a szlogán. Kálai Autósbolt, Ford Service és szaküzlet, service, pont, neked. De akkor itt elég annyi, csak hogy Kálai Autósbolt, service, pont, neked. Így van. Ennyi. Jó, ez 300 000 forint lesz. Plusz áfa. Leszámlázom. Másra már nem besorolható egyéb művészeti tevékenység. Köszöntjük a navasokat is. Sziasztok. Na, Peti, mi újság veled? Hogy vagy? Marcikám, képzeld el, az elmúlt egy hétben nem történt semmi olyan nagyon érdemleges. Dolgozom. Dolgozom. Képzeld el, mai napom. Na. Dolgoztál ma? Nem, ma nem dolgoztam. Cserébe a Néprajzi Múzeumnál segítkeztem egy Rockabilly flashmobnak a felvételében. Wow. Úgyhogy, mert hogy lesz egy rendezvénysorozat. De nem táncoltál? Nem. Ja, jó. Mert nem táncolok jobban, mint te. És akkor a Lóci játékot is belevettem. Szóval, hogy lesz egy 3 napos rendezvénysorozat, mert hogy idén 70 éves a Rock and Roll. Ezt onnan számítják emlékeim szerint, hogy a Rock Around the Clock című számot 70 évvel ezelőtt írták áprilisba. Aha. És akkor április végén 26, 27, 28 lesz a Dezsőfi utcában egy 3 napos utcabál. Wow. És akkor annak a próbóanyaga volt az, hogy erre a zenére, a Rock Around the Clockra, amit a Candyman duó feldolgozott. Ez melyik ez a zene? Ezt el tudod énekelni nekem? Ez a 1, 2, 3 o'clock, 4 o'clock rock. 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock rock. És ezt feldolgozta a Candyman duó nevű együttes. Igen. És akkor az ő felvételükre készítettek egy flashmobot, és én segítkeztem a felvételében. És nagyon izgalmas volt, 1 óra alatt amúgy végeztünk. És végig belelóg az ujjad. Nem, mert egy ilyen gimballal csináltam. Olyan jó megoldások voltak, mert fújt a szél, és akartunk valami olyan felvételt, ami mint hogyha drónnal lenne megcsinálva, és akkor pont volt egy olyan helyzet, amikor a végpozíciót mutatta meg a tánctanár, hogy mi legyen. Én megfogtam az egyik ilyen statívot, ami most a kamera van, rátettem ezt a gimbalt benne a telefonnal, és akkor mondtam, hogy nagyon jó, akkor amikor visszaszámol a Laci, akkor ugye mindenki fölnéz, én meg így fölemelem az egészet, ugye ki volt nyitva az egész statív, és az egészet így fölemelem, és tényleg úgy néz ki a felvétel, mint hogyha onnan egy drón így elindulna messzire. Valami király. Ez a Kókány és Társa BT. Low budget. Low budget entertain. Kókány és Társa BT. Kókány és Társa BT, low budget entertainment. Úgyhogy ez volt ma, meg a Zsófi ma főzött egy olyan pörköltet. A csirke? Marha? Csirkepörköltet. De várjál, a csirkepörkölt az nálatok ez a benne van, tehát hogy combból van. Most nem csontos volt,
hanem combfilé, meg mellehúsa, de hibátlan volt. Fakanál meg el benne. Amúgy, igen. És fulles vagy, de hát nagyjából ennyi történt velem. Marcikám, veled mi újság? Hogy vagy az elmúlt egy hétben? Figyelj, én is dolgoztam egész héten, meglepő módon. Minden nap benn voltam az irodában. Az egy dolog, hogy beérte időben? Igen. Szerintem igen. És pénteken kint voltam a magyar meccsen. Na. Rémunalmas volt. Nagyon unalmas volt. De nyertünk, úgyhogy ennek örültem. Szombaton meg a színházak éjszakáján léptem fel a Duma Színház Mixed klubjába. A Stand Up Budapest jóvoltából én kezdtem az estét, úgyhogy nagyon élvezetes volt, nagyon jó volt. Késve érkeztem oda. Meséld el, amit nekem is elmeséltél, legyél rá büszke, Marci. Igen, mert ugye az volt, hogy hát úgy kezdődött az egész, hogy 16:30-kor kezdünk, és akkor 16-15-re kellett volna odaérni. Én amúgy odaértem, csak nem találtam parkolóhelyet, úgyhogy ott keringtem, mint a gólya kaki a levegőbe, és akkor végre találtam egy parkolóhelyet, de addigra már 16:30 volt, és akkor írták, hogy 40-kor kezdünk, és akkor 16:38-ra odaértem, akartam bemenni, de a jegypénztáros néni így kedélyesen mondta, hogy hova. Én meg mondtam, hogy ne tessék haragudni, de 2 perc múlva azon a színpadon kéne nekem állni, úgyhogy így mennék, és akkor mondta, hogy ja, jó, nyugodtan, és kérdeztem, hogy hova kell menni, most mondta, hogy a backstage-be, és hát a színpadon kellett átsétálni, úgyhogy ilyen lehajtott fejjel a sötétbe próbáltam átsétálni a teltházas közönség előtt, és utána ilyen nettó 6 perc múlva visszaállni a színpadra. De amúgy nagyon jó volt, képzeld el, nagyon élvezte a közönség, vastapsot kaptunk. Hoppá. Aztán kiderült, hogy valószínűleg, mert ez egy színházba járó közönség, ahol begyakorolt ez a momentum, úgyhogy lehet, hogy nem mi voltunk annyira jók, de amúgy én élveztem nagyon. A vastaps az nem azért van, mert hogy egy begyakorolt dolog, hanem az annak jár, hogy jó volt az előadás. Na, akkor ennek örülök. Akkor élvezték az előadást. Ez a lényeg. Figyelj, rajtam úgy nevetgéltek, inkább azt mondanám. Mondjuk én is úgy álltam ki, hogy humoroskodtam. Humoroskodtál? Igen. Hát tudod, igazából 15:50-kor keltem fel, 20 perc alatt, 25 perc alatt próbáltam odaérni, tehát hogy még igazából a csipa szerintem a szemembe volt, és akkor valamit gyorsan elmondtam. De jó volt, én élveztem. Az a lényeg. De 5 perc alatt nagy örömet nem tudok okozni. Nagy örömet. Ennyi igazából. Ma a családommal voltam, meg délután 3-ig aludtam. Ja, meg voltam karaokézni. Igen. Azért lehet, hogy ilyen bugóbársonyos és mély a hangod. Így van. Elfáradt a hangom. Elfáradt. A Chris Rudy homokba rajzott szerelem, és a Fiesta Megamix után sajnos a hangom kifogyott. Ennyi. De én nagyon szeretem a Chris Rudy számát, az rohadt. Te vagy szerintem a világon az egyetlen. Nem. De. Miért? Hát ez rohadt jó szám. Még sose hallottam azt a számot, de esküszöm meghallgatom. Melyik? A homokba rajzolt szerelem? Homokba rajzolt szerelem, szeretem. Rohadt jó. Jó van, Marcikám, ügyes vagy. Kis fülbevászol. De ennyit még ki tudtam hozni a hangomból. Képzeld el. Hihetetlen. Képzeld el, na, az egyik stand-upos kollégád bejelölt Facebookon, talán pont ma, reggel. Tudom, mert én írtam meg neki, hogy téged keressen, és nem. Igen? Akkor nem, már is megvan a sztori. Érdeklődtek a podcast. Hát felszerelés iránt. Igen. Leginkább. Ja, úgyhogy mondtam neki, hogy még ki dolgozzuk a hibákat. Mi vannak hibák? Hogyne, csak azok vannak. De hogyha azzal meg vagyunk, akkor utána természetesen valahogy ezt gyorsítani kell. Mert az a baj itt a setup-pal, hogy beértem én időbe, de hát esélytelen volt, hogy itt ezt értelmesen össze lehessen rakni. Úgyhogy... Én közben azért nyomkodtam a telefont, mert ugye onnan fogom olvasni a világos. kérdéseket, és hogy ne záródjon le
10 másodperc után, mert amúgy úgy szoktam hagyni a telefonomat. Nagyon helyes, óvod a környezetedet. Térjünk is rá szerintem a mai napra. Én abszolút felkészületlenül érkeztem. Igen, de ez volt a lényeg, hogy te felkészületlenül érkezz. Igen. Tényleg megnézted már Ez most eszembe jut? Nem. Bármi is a kérdés, hogy melyik a filmet? A filmet? Nem. Hát Ágnes Sajnos szerintem most fog kikövetni minket. Ágnes a világ egyik legaranyosabb teremtménye, a légynek sártana. Az oké, hogy nem ártana, de egy kattintás. Szerintem ő kedveli, amit mi csinálunk, és azért is ő hosszú idő óta majdnem az egyetlen, aki kommentel. Te? Múlt idő. Tehát, hogy... Hát már a többinél valahogy letiltottuk a kommenteket. Igen? Igen. Most például, amíg itt beszélgetünk, addig én itt háttérben nagy erőkkel töltöm fel a múlt hetet. YouTube-on már 13%-on vagyunk, Spotify-on 15. Na. Úgyhogy mire ez kimegy, az már kint lesz. Ugye? Jól mondtam. addigra már bőven, de most már rohadják meg, kíváncsi vagyok, hogy van a saját csatorna? Letiltottuk. Le van tiltva. De melyiknél? Az utolsó 2-nél szerintem. Az utazásnál, meg a közlekedésnél? Igen. A közlekedés az valami gyalázatosan teljesít, Marci. Megjegyzések ki vannak kapcsolva. Aha. Igen. Kind of interesting. Igen. Ja, mert hogy gyermekeknek készült tartalomnak minősült? Nem. Nem tudom, hogy mit okoskodtál ott a YouTube csatornán. Miket állítgattál te be? Célközönség 0-tól 12-ig. Jó, figyelj, amíg te így bogarászod ezt a dolgot, én felvezetem a mai témát. Ez igazából egy ilyen kérdezfelelek lesz. Igen. Amúgy én közben nagyon figyelek. Ahol én... Hát vannak ilyen aranyosabb kérdések is, de igazából az élet nagy dolgairól fogunk most beszélgetni. Olyan kérdések vannak. Nem is tudom, hogy az első kérdés az már nagyon, nagyon mélyen szántó gondolatok. Szerintem ez azért jó ez a rész, mert itt kicsit megismerhettek minket, a mi gondolkozásmódunkat, a általános kérdésekből és dolgokról. Úgyhogy ha Peti felveszi velem a szemkontaktust, akkor már kezdhetjük is. Arra próbálok rájönni, kedves Márton, hogy nincs olyan beállítás, ahol én le tudnám ezt tiltani. Jó, figyelj, majd hazamegyek, és akkor megcsinálom. Mert amúgy van neked is hozzáférésed. Igen. Hogy... Hazamegyek, és akkor majd átbogarászom. Mert amúgy a Facebook oldalunkat most szólok, hogy kezelem én, átírogattam mindent. Átírtad a szöveget, amit írtam rólad? Mindent átírtam. Engem is átírtál? Nem, téged nem írtalak át. Téged nem írtalak át. Magadat átírtad. Ja, és igen, a Facebook oldalunkon most már 100 fölötti követőszámunk van. Tényleg? De nekem miért nem ír értesítés erről? De ez azért, mert rányomtam arra, hogy minden ismerős meghívásra. Arra én nem nyomtam rá, de majd akkor rányomok. Úgyhogy kezdjük, menjünk vele. Figyelj, melyikkel kezdjük? Mondj egy számot, nem tudom, 1-től 20-ig. De nem az volt a videónak, amitből ezeket a kérdéseket így kivetted? A lényege, hogy így megfelelő sorrendben kérdezed, és akkor össze-vissza is lehet? Össze-vissza. Össze-vissza. 1-től hányig választatok? 10-ig mondjuk. 8. 8? Várjál, 1, 2. Jó. Nagyon jó kérdés. Kérlek szépen, az a legelső kérdés a podcastünk Q&A, tudod, ez a kérdezfelelek. A mesterséges intelligencia fogja irányítani az életünket? Szerintem egyébként már valamilyen szinten most is befolyással van az életünkre, nem irányítja, de befolyással van rá. És gondolok itt arra, hogy tele van a social media olyan reklámokkal, amiknek a szövegét már a mesterséges intelligencia generálja. És meg alapból olyan reklámokat kapsz, ami érdekel téged. Az egy dolog, de nem is ez a lényeg. Na, érted, én egy kreatív embernek gondolom magamat, de például voltunk egy esküvői helyszínbejáráson Dési kollégámmal, és akkor vettem előtte pár nappal a tabletet, amit szoktál használni,
és azon volt ChatGPT. Igen. Nekem nem volt a telefonomon előtte. Mondom, ránézek, és én ugye digitális nomádként elkezdtem angolul írogatni. Mondta Ricsit, te hülye vagy, hát tud magyarul. Mondom, tényleg? De király. És leírtam neki, hogy készítsen nekem egy esküvő szervezői brandet, Aha. szlogennel, logó elképzeléssel, irányelvekkel, mit tudom én mi, és én például, ha nem is azt vettem ki, amit ő írt, mert az szerintem kicsit volt, de nem onnan van például a... Milyen volt? Micsoda? Nem túl empatikus, vagy milyen Nem volt? az, hogy empatikus, hanem hogy a szlogen tetszett. Az volt az a szlogen, amit ő írt, hogy minden pillanatban otthon vagyunk a boldogságban. Ami szerintem így hosszú, Igen? úgyhogy 2 rövidített verziót is használunk most már mi. Otthon vagyunk. Az otthon... Office karaoke. Nem. Minden pillanatban boldogság. Otthon a boldogságban. Igen? A másik meg a minden pillanatban otthon a boldogságban. Tehát ott a vagyunkat hagytuk csak ki, de hogy így talán szebben lehet használni. De az otthon a boldogságban, és érted, 5 éve van meg ez a vállalkozás, tehát hogy kijöhetett volna valami hasonló belőlem, de azt mondom, hogy elkezdtem használni. Vagy például csináltattam már vele Facebook posztot. Ebben a témában írjon egy Facebook posztot. Én most itt bevallom, hogy én még soha nem használtam a ChatGPT-t. Én csak kíváncsi voltam rá, de mondok még egy példát, a nővéremnek kellett írni egy 3000 szavas dolgozatot, Igen? angolul, és olyan hosszú volt a cím, amiről írnia kellett, hogy így, ahogy gépeltem be a ChatGPT-be, a telefonon 6 sor volt csak a cím. És akkor angolul válaszolt, de hogy azt mondta, hogy sajnos nem tudok neked 3000 szavas esszét írni ezzel a témával kapcsolatban, ugyanakkor engedd meg, hogy segítsek neked a következő topikokkal. És így 12 topikba, a topikokon belül részletezve, hogy miket kéne abban a topikban kifejteni, így levezette az egészet. Aha. És így elolvastuk, és azt mondjuk, hogy amúgy, Franco. Hogy csinált neked igazából egy tartalomjegyzéket. És gyakorlatilag egy tartalomjegyzéket írt, amiből te már ki tudod fejteni a saját gondolataidat. És mondta a nővérem, hogy ez tök jó, de ezt nem lehet használni, mert hogy ő már ott külföldön, ahol egyetemre jár, Igen? Tudják szűrni, hogy mi az, ami a ChatGPT-vel írodott, és mi az, ami nem. Az kemény, nem? De hogyha nem veszel ki mindent, tehát hogyha tudod, hogy egy... Nem tudom, de azt mondta, hogy ha valami kiderül, akkor az nagyon nagy bukó, de hogy ilyeneket is tud írni, vagy érted, tele van tényleg a social media, tele van olyan reklámszövegekkel, Aha. ezek a Facebook posztok, meg ilyenek, aminek így lerélő róla, hogy ez tuti, hogy az írta. De mégis megvesszük, mert ahelyett, hogy gondolkodnék rajta 5-10 percet, 20 másodperc alatt ott van. Úgyhogy... Tehát szerinted már valamennyire irányítja az életünket? Befolyásolja az életünket. Irányítani szerintem sose fogja. Tehát ez a Terminátor elméletben én nem hiszek. Nem? Hogy átveszi? Nem, nincs Skynet. Na. Nem is lesz. Mondj megint egy számot. De most van-e a 8-at? 5. 5. De te nem fejted ki a véleményedet amúgy? Figyelj, én azzal kifejtettem a véleményemet, hogy én életemben nem használtam. Tehát, hogy nekem még úgy nem látom, hogy bármit befolyásolna az életembe. Még egy dolgot majd én is hozzáfűznék, de amúgy értem, hogy így nem használtad, így nem tudod, de még egy dolgot hozzáfűznék. Ugye a Zsófi grafikus. Igen? És kérdeztem, hogy hát most a Photoshopban ez a generative fill, meg mit tudom én, láthatsz ilyen TikTok videókat, persze, hogy van egy és akkor kijelöl egy területet, képzelj, csinálj nekem oda a fát, meg vízesést, és akkor 4 különböző opciót színbe, hangulatba, stimmelőt odarak. Mondja Zsófi, hogy persze, nem azt mondja, hogy ez nem jó, meg nem néz ki jól, de azért egy igazi grafikus, vagy egy olyan ember, aki rendesen tud szerkeszteni, egészen más csinál, és azon nem fog érződni, hogy ez ilyen kamu. Tehát igen, még ott tart ez a technológia, hogy
Persze, én is csináltam már vele olyat, hogy mit tudom én, eltüntettem egy fényképről egy asztalt, ami nem kellett oda, és meg lehet azt csinálni rendesen, hogy egy grafikus, hogy kijelölöm, meg mit tudom én, meg akármi. Így kijelöltem, tüntesd el. Ha 3 percig nézed a képet, akkor látod, hogy ott kéne lennie valaminek, de nincs ott. Amúgy arra az egy görgedésre. Egy így rádézzel, akkor nem. Így van. Tehát, hogy még nem tartott a technológia, hogy ez komoly veszélye legyen ránk. Én mondjuk autóban nem tennék mesterséges intelligenciát. Mondom, én még nem látom ezt, hogy bárhol így. Én még inkább azt érzem, hogy ez egy ilyen szórakoztató dolog, tudod? Tehát, hogy ezt se érzékelem nagyon, meg ez engem nem is, hogy mondjam, nem is nagyon érdekel, hogy most a cégek a szlogeneket ezzel iratják, de most az, hogy a szlogenek... Nem úgy, csak hogy most ha megkapok egy reklámszöveget, akkor azt egy ember írta, vagy nem egy ember írta. Tehát, hogy ez engem de most nem... ez egy olyan rétege az AI-nak, ami mondjuk téged vagy engem érint. Nem tudhatjuk, hogy mondjuk a katonaság, a NASA, a kormányok, hogy mind használják a mesterséges intelligenciát, mert hogy azért abban biztos vagyok, hogy előbb-utóbb ez mindenféle államigazgatásba be fog kerülni. Azt tuti. De én még nem látom. Én maradok, tudod, a közemberek. Boldogok a lelki szegények. Amit látok, azzal elégedett vagyok. Így van. Elszórakozok vele. Az ég kék, fűzöld. Ennyi. Ilyen egyszerűen. Na, a következő kérdésünk már mennyit mondtál? 5-öst. Eltűnik-e valaha a világunkból a rasszizmus? Nem. Nem? Nem, sajnos. Amúgy én is ezen a véleményen vagyok, hogy szerintem. Mindig lesz olyan, aki, lehet, hogy ez ilyen borulátó, de mindig lesz olyan ember, aki felsőbbrendűnek érzi magát, és ugye itt a rasszizmusnál mindenki arra gondol, hogy a feketék, vagy a cigányok, vagy valamilyen kisebbség, de itt igazándiból tehát szerintem az is egyfajta rasszizmus, hogyha egy férfi semmiből veszi a nőket, persze. Vagy egy nő a férfiakat, hogy a másik oldalt is mondjuk. Ez meg sajnos, érted, sokszor nem is, tehát ez nem biztos, hogy tanulás útján van. Mondok egy példát, és nem biztos, hogy de hogy én régen utáltam a fekete bőrű embereket, de úgy régen képzeld el, hogy még 10 évesen, 12. Anyám még soha nem mondták, hogy az a büdös nigger, meg rohadt néger, meg ilyenek. Tehát, hogy majd ki kell vágni. Nem volt ilyen, de hogy kell kivágni, szerintem ez De megtanultam azt, hogy ő se akar nekem rosszat, én se akarok neki rosszat, vannak tök jó haverjaim, akik fekete bőrűek. Tehát, hogy bennem soha nem volt, nem hazudok, soha nem volt ilyen nagyon nagy unszimpátia, inkább így mondanám, de sajnos magamon is érzem, hogy vannak olyan csoportok, akikkel előzetesen én az előítélet, meg a rasszizmus, az szerintem más. Tehát engem is próbáltak kirabolni. Igen, csak hogyha az előítélet szerintem meg nagyon, nagyon teljesül, akkor az igazából maga a rasszizmus. Tehát hogyha minden nélkül én azt mondom, hogy nem tudom, aki sárga, rizszemű. Mind álmos, tudod, vagy most csak mondtam valamit direkt, de ez nem így van. Tehát, hogy... Persze. Nekem is csomószor van előítéletem. Meg ugye a rasszizmusnál kiemelném azt, ami nekem ilyen nagyon, nagyon, hogy mondjam, vicces, hogy általában, hogyha azt mondják, hogy rasszista, az mindig fehér ember. Tehát, hogy én olyan videót még nem láttam, ahol mondjuk más színű emberre mondanák azt, hogy te rasszista vagy. Azért, amúgy, és ez tök érdekes, mert egyébként nagyon sok színes bőrű ember rasszista a fehérekkel. Mert van bennük ez a jogos vagy nem jogos, mindenki döntse el magának, hogy ők ugye nem is olyan régen még rabszolgák voltak, és ugye ezért a mai kor... is volt rabszolga. Értem, de jó, igen, volt, persze, meg a mai napig is vannak rabszolgák, persze. de hogy ott azért gyakorlatilag a teljes réteg
volt az, aki ebbe a sorsba volt bele taszítva, de hogy ezért nem a mai fehér ember felelős. Tehát, hogy rám ne haragudjon azért, mert 200 évvel ezelőtt Amerikában valaki döntött, hogy akkor ez lesz a bevált rendszer. Igen. Értem. Meg ez egy olyan dolog, tudod, hogy és mondjuk ez egy olyan dolog, ami nekem nem szimpatikus, tehát hogyha ők azt várják, hogy én ne legyek rasszista, akkor ők miért lehetnek rasszisták? Na erre akartam kiukadni, hogy és akkor visszatérve az eredeti kérdésre, hogy valószínűleg ezért nem fog soha eltűnni ez a rasszizmus. Igen. Mert egyszerűen nem tudod azt mondani az embereknek, hogy nem tudod megértetni velük azt, hogy mindenki egyenlő, és ez bárhova megyek, ezt így látszódik. És lehet, hogy mondjuk te azt mondtad, hogy utaltál arra, hogy nem tudjuk miért, vagy hogy ez nem nevelés kérdése. Szerintem azért benne van egy ilyen nevelés. Van benne nevelés is. Tehát, de tudod, ez olyan dolog, hogy hogyha most nem arra gondolok, ami tényleg, tehát hogy amire az átlagember gondol, hogy rasszizmus, de amit te mondtál, hogy ez a felsőbbrendűség, hogyha csak elmész tényleg a Lidl-be vásárolni, és akkor látod, hogy vannak olyan emberek, akik úgy érzik, hogy azért, mert ő XY a YX cégnél egy cégvezető, akkor ő már ahogy rokonaim szoktak fogalmazni, illatosabbat kakil, mint te, tudod, tehát hogy ő feljebb van, mint te, és akkor te nekem van előre. Személyes tapasztalatom azzal, hogy valaki azt hitte, hogy felsőbbrendű, mint én. Igen? És tök egyszerű, karaoke. Én állok a pultban, csinálom a karaokét. 2-kor vége van, 2 előtt 10 perccel már nem lehet számot kérni. Aha. 2-kor lehúzom a zenét, oda jönnek fél részegen, hogy de tesó, hallod már, ezért menjünk már tovább. Ne haragudjatok, nagyon kedvesek vagytok, én is nagyon szívesen maradnék, de azt kérte a hely vezetése, hogy akkor legyen vége, úgyhogy ennek vége van. Aha. De hallod, tesó, kifizetem. És akkor így bedob egy 500-ast. Mert ő azt gondolja, hogy én valakinek az alkalmazottja vagyok, és nekem az 500 forint az jelent valamit, és ilyenkor finoman elkattan az agyam, és közlöm vele, hogy hülye gyerek, ezzel törlöm a seggem. Mert hogy ez, amit itt látsz, ez az enyém, én vagyok a vállalkozó, 5000 forintért maradok nagyon szívesen, de 500-ért felejtsd el. És ő azt hiszi, hogy tudod, hozzávágott egy 500-as, és akkor ő már valaki. Még egy dolog, itt a rasszizmussal kapcsolatban, egy ismerősömtől hallottam a következő szöveget. Igen? És nem fogok nevet említeni. Mondta, hogy majd magára ismer. Nem is biztos, hogy hallgatja. Mondta, hogy nem tudja, hogy őt ki gondolja rasszistának. Igen? De hogy aki rasszistának is gondolja, az gondolkodjon azon, hogy amikor ő azzal viccelődik, hogy az ember színe fehér, akkor még soha senki nem próbálta meggyőzni az ellenkezőjéről. És amúgy ez igaz. Tehát amikor valaki ezt a poént elsüti, hogy szerintem az ember színe fehér, akkor te csak rögsz rajta. Igen, nem mondod meg neki, hogy szerintem amúgy fekete is, meg egyébként sárga is, meg kreol, meg hanem kirögött és mentek tovább. Ő ezt úgy akarta levetíteni, hogy valószínűleg mindenkiben van némi rasszizmus. Akár szín, akár... Én azokat a mondatokat szeretem, tudod, én nem vagyok rasszista, de. Tehát, hogy ami már így kezdődik, akkor de te az vagy. Igen. De ugyanez igaz, érted a homoszexuálisokra, tehát, hogy ott is van egyfajta rasszizmus. A másik, amivel én nem értek egyet, szerintem még nincs itt az ideje ezzel a témával kapcsolatban, hogy nagyon mindent meg akarnak abba az irányba változtatni, hogy te elfogadó legyél. És szerintem az olaj a tűzre. Tehát az, hogy minden Netflixes sorozatban van már meleg pár, igen. Minden korhű sorozatban kell, hogy legyen egy értelmiségi, vagy egy arisztokrata színesbőrű. Igen. Tehát, hogy miért? Tehát értem, ami... Igen, de mindenki erre ment át. Tehát amióta a kis hableány színesbőrű lett, és most nem azt mondom, hogy miért ne lehetne, de ahogy mondtam, hogy nem vagyok rasszista, de tehát, hogy van egy gyermekmese, ami
igazából Dániába talán, tehát hogy az egész kis hableány Biztos. azt a földrész mutatja be. Tehát, hogy azért, hogyha megnézzük, akkor ott egy vörös hajú, színesbőrű, sellő lány valószínűleg nem nagyon hozzáállt a gyerekeknek azt, amit a mesébe megláttak, és akkor most átültették, hogy élő szereplős. Tehát, hogy ilyenkor azért azt mondanám, hogy maradjunk már annyira konzervatívak, hogy ezt mutatjuk. De amúgy ebben De egy történelmi filmben is, érted, ami mondjuk az 1600-as, 700-as években játszódik. Igen, akkor a fekete bőrűek rabszolgák voltak. Nem kell megmásítani. Tehát nem kell, hogy... És oké, vannak olyanok, mert mit tudom én, pont beszélgettünk talán egyszer a Romeo és Julia film adaptációkról. Igen. Ott az egyikben azt hiszem a DiCaprio félében a Mercutio ő fekete bőrű, és akkor is kiemeltet, hogy jó, miért kell ezt így kiemelni. Ott az igen, értem, ott az egy kontextus volt, hogy ő fekete bőrű, mert érted, ennyire bármilyen Shakespeare feldolgozásban férfiaknak kéne csak játszani, mert Shakespeare idejében nők nem járhattak még színházba se. Még a nézőtéren se lehettek, mindent férfiak játszottak, tehát hogy akkor úgy kéne mindent előadni. Nyilván ez így fejlődik, de ezeket én se értem. Az Aladdinnak a szélő szereplősében tökre értem, hogy a Will Smith a Genie, mert hogy amúgy, nem tudom, hogy a izének kiderül a végén, hogy ő fehér vagy fekete. Az eredetinek a végén. Nem derül ki. Az egy kék dzsin igazából. Igen. Tehát, hogy... De hogy a rajzfilmnek a végén is átváltozik emberré. Nem? Ennyire emlékszem rá. Nem, csak felszabadítják. Az ott egy ilyen full, oké, mert azzal nincs bajom, de ez a kisabb lány, ezek a dolgok amúgy kicsit, de meg tényleg az, hogy a Netflixen is, hogy már mindenhonnan az folyik, hogy de ma néztük a Spectrum Home-ot, kertátalakítás, és egy kedves, nagyon aranyos 45-50-es leszbikus párnak a kertjét alakították át. Ezt most miért kell kiemelni? Nem úgy, de ez az, de nem is az, hogy miért kell kiemelni, de hogy annyira erőltetik az emberekre az elfogadást, hogy azzal generálják az ellenszembet. Lehet, hogyha ezt egy 10 év múlva kezdik el, ezt így globálisan, akkor sokkal jobban elfogadja. Hogy szépen lassan. És akkor igen. Így nem így ráönteni, hogy már pedig kötelező, hogy legyen benne színesbőrű, mert ezek ilyen, a Netflix nem feltétlenül akarta ezt. Kimondták, akkor vett részt a díjátadókon, hogyha van benne színesbőrű, ha van benne meleg, ha van ez, van az. Miért? Tehát ezt valakik eldöntötték fönt, hogy már pedig ez így kell, hogy legyen. De akkor mind a ketten egyetértünk abban, hogy nem tűnik el valószínűleg. Valószínűleg nem fog eltűnni. Rövidebben fejtsem ki a válaszomat, Marci? Nem, ez jó volt, Na most választok én 2. Jó. Az egyik, amiben nekem határozott véleményem van, és szerintem ez egy nagyon jó kérdés. Van-e barátság férfi és nő közt? Szerintem van. Szerintem is. Sőt, nekem van is nagyon jó lánybarátom. Soha nem akartál tőle többet? Nem. Az elején se? Most nagyon visszagondolok, lehet. Mert hogy? Lehet, hogy akartam tőle többet, ám bár én azt mondom, én mindenkinek azt szoktam mondani, hogy szerintem van fiú és lány közt barátság, viszont azt, amit így te egyből rákérdeztél, vagy a fiúnak kell csomót kötni, vagy a lánynak elfogadni azt, hogy ebből nem lesz semmi, és akkor, ha ezen túlléptetek, akkor utána egy tök jó barátság lehet ebből. Hát igen. Szerintem ez az alapvető koncepció. Az tény, hogy ez a kérdés szerintem azért merül fel nagyon sokszor, mert mi férfiak vagyunk olyan kis szenyók, hogyha egy lány egyből nem jön össze, akkor próbálsz a friendzone-ból még vissza kecmeregni. Vagy hogyha egy lánynak nagyon tetszel, te meg még úgy vagy az életedben, hogy amúgy neked is tetszik, de így csúnyán szólva talomba rakod. Ez most tényleg a nagyon csúnyán szólva. Ilyet mi férfiak nem szoktunk, igen. Azt a képmutatást. Édes jó is. Nézd, én nekem szerintem
nem volt olyan, aki... Akinek írogattál, hogy néha találkoztál vele, semmi nem volt, tudtad, hogy a lány odáig van, érted? Hát sajnálom. Nem, mert általában én viszonylag könnyen ismerkedtem egyébként, és akkor ha oda volt értem, akkor ott egyenes út, és akkor én találtam valamit, amit meg tudok szeretni. Ja, értem. Ami aztán ugye egy idő után kikopott, és akkor jött a szürke valóság, hogy voltunk 4, 5, 6, 7, 8 hónapig együtt vele. Minden exemet nagyon kedvelem amúgy. De hogy jó, de neked amúgy van lánybarátod? Van, igen. Van. Több is van. Nyilván most ez is, hogy barát. Tehát, hogy én szerintem abban nem értünk egyet, hogy mi a barát, mert egészen más neked egy barát, meg nekem egy barát. Ezt annyiból le tudtam szűrni, hogy amíg te minden héten vagy havonta egyszer a barátaiddal csinálsz valamilyen programot, igen? Addig én nem. Tehát nekem úgy nincsenek barátaim, mint neked. Várjál, igen, akkor... Más a barát definíciója nálad, hogy meg nálam. Van ismerős, van haver, meg van barát. Jó, akkor nekem csak ismerőseim vannak. Csak ismerőseid vannak? Egy barátom van. Nem, ez így nem jó. Igen, ez így nagyon szomorú. De nézd, ez mondjuk, tehát, hogy ez... Az nem a baj, hogy... haverjaid? Nem, nekem vannak barátaim, de hullámzó az intenzitása a barátságunknak. Nem olyan hogy egy barát nem azért barát, mert mindig találkozol vele, meg minden héten. Nem is a mindig találkozása a lényeg. Tehát, hogy nekem például van olyan személy, Tufán barátom Németországból, akivel amikor kint éltem, akkor nagyon jóba lettünk, és nem tudom, szerintem 1,5 éve láttam őt utoljára, de a mai napig, tehát hogy nálam mondjuk olyan egy barát, hogyha 1,5 éve láttam, és ma találkoznánk, akkor ugyanonnan kezdjük a beszélgetést, ahol múltkor abba hagytuk, tudod? Tehát, hogy minthogyha nem telt volna el ez a 1,5 év. Tehát, hogy így tudsz egymásról, de nem feltétlenül hívogatjátok egymást 5 percenként, hogy na, veled mi újság. Tehát, hogy... De azért beszélgetsz vele néha. Amúgy ezt most elmondom neked, hogy szerintem 2 havonta, fél évente, hogyha üzenünk egymásnak, akkor mivel ott van ez a távolság, most írhatok neki, lehet, hogy dolgozik. Én például elmondom neked, hogy azzal a baráti társasággal, aki nekem van egy közös chatünk, maximum ott beszélgetünk, de külön ritkábban szoktunk egymással beszélni. Tehát, hogy van egy közös beszélgetés, ahol benne vagyunk mindannyian, akik barátok vagyunk, és ennyi, ott megbeszéljük ezeket a dolgokat. Nagyon ritka az, hogy külön beszélgetünk egymással. Maximum annyi, hogyha tényleg megyünk valahol, és tudom, hogy egyik barátom jön velem, akkor külön ráírok, hogy ne a chatbe írjak, hogy kit mikor kell felvenni. Tehát, hogy ilyen beszélgetéseket találsz. Persze. Nekem például ez a lánybarátom ugyanilyen, hogy most találkoztunk a múlt héten, de előtte 2 hónapig nem találkoztunk. Tehát, és szerintem, hogyha 3-szor beszéltünk, akkor sokat mondom. De tudod, ez a tudom, hogyha bármi bajom van, akkor felhívhatom, ő szintúgy felhív engem, hogyha boldog, akkor azt megosztja velem, én is megosztom vele. Tehát, hogy... Jó, akkor más a barátságról Akkor van lányismerősöd? Van. De hát azért barátnak tartom őket. Nem tudom, ez egy ilyen fura határ, barát, ismerős és a haver. Tehát, hogy havernak érted, azt gondolom, akivel mondjuk csak karaoke-n találkozom. Havernak én azt gondolom, hogy ha bajba vagyok és felhívom, akkor úgy leráz engem, mint a sicet. Föl se veszi. Vagy igen. De nem is azt mondom, tehát, hogy nem. Én havernak azt gondolom, akit fel se hívok. Hát tudom, hogy nem. És akkor igen. Nem jut eszembe, amikor van valami, hogy őt fölhívjam. Igen. Ismerősnek azt tartom, akivel vagy munka miatt, vagy valamilyen sztori miatt van kapcsolat, és akkor az úgy alakulóban van, hogy az a szürke zóna, tudod, akit még nem tudsz hova. Igen. Vagy akit nem is akarsz hova. De érted, itt van például
Itt van például a legjobb barátom, akit én a legjobb barátomnak tartok a mai napig. Aha. Vele együtt jártunk gimnáziumba. Ő 1 évvel fölöttem járt, ott nagyon sok időt töltöttünk együtt, tehát hogy együtt csináltuk a stúdiórendrakást, a hangosításokat a gimiben, meg ilyenek. Aztán ugye ő elballagott, rá 1 évre én is, elmentem egyetemre, és nem beszéltünk 6 évig, 5-6-7 évig valahogy így. És akkor egyszer csak rám írt, emlékeim szerint, hogy mi újság, hogy vagyok, és akkor onnan újraindult ez a dolog. Aha. Aztán elkezdtem nála dolgozni, ő volt az előző főnököm, és ugye akkor minden nap találkozunk, meg sokat programoztunk, jártunk koncertre, mit tudom én, de amióta például már nem ott dolgozom, sokkal kevesebbet beszélünk. Aha. Nem feltétlenül azért, mert hogy én haragszom rá, vagy neheztelek, vagy ilyenek, hanem most éppen nekem stresszes az új munka. De ezt mondom, hogy... Igen, de hogy én meg azt gondolom, hogy jó, van bennem sértettség, nem tagadom. Van bennem egy... Ventilálj ki, mondd el most, ez az a hely, ahol... Sajnos nem lehet. Nem feltétlenül irányába, vagy nem közvetlenül, hanem inkább közvetetten, de nyilván van bennem egy bizonyos fajta ilyen ellenérzés, úgyhogy én annyira nem keresem őt. Cserébe ő sem nagyon keres engem, egyszer-egyszer ír, de mondjuk nagyon ritkán. Most olyan fura, ettől még a legjobb barátomnak tartom, és tudom azt, hogyha tényleg nagyon nagy lenne a szar, akkor ráírhatnék, és segítene. Aha. De például, amikor lerohadt az autóm, szenteste, akkor csak így tényként közöltem vele, hogy amúgy lerohadt az autó, amit adtál. Jó, de tudod, nálam is van egy ilyen... És nem kellett a segítsége. Tehát mondta, hogy nagyon szívesen jön, és akkor ott friss volt még ugye a dolog, úgy éreztem, hogy én most nem akarok vele 2 órán keresztül egy autóba ülni. Nem akarok, inkább egyedül végig szívom az egészet, egyedül fölimádkozom az autót a trélerre, de nem akarok vele együtt 2 órát utazni. És nyilván azóta az enyhült találkoztunk már, voltunk a párja szülinapján, és a többi, és a többi. De hogy őt ettől függetlenül a legjobb barátomnak tartom, vagy az ex-kollégáimat a barátaimnak tartom, de így, hogy nincs meg a naponta együtt dolgozás része, így sokkal kevesebbet beszélünk. És én azért egy aktív embernek tartom magam, nagyon szeretek beszélgetni, meg nagyon szeretek emberekkel együtt lenni. Úgyhogy nekem ez fura, és én ezért gondolom ezt így másképp. Szerintem. Jó. De alapvetően abban egyetértünk, vagy abban nem is egyetértünk, ugyanazon az állásponton vagyunk, hogy szerintünk van férfi és nő között barátság. De én hozzáteszem azt, hogy ki kell zárni ezt a... Szerintem amúgy ez mindegyikben benne van. Tehát mindegyik ilyen fiú-lány barátságban előbb-utóbb, vagy a legelején, vagy előbb-utóbb valaki érezni fog valamit. És az esetek 80%-ában, nem, hogyha a fiú az, akkor az esetek 80%-ában ez meghiúsul, mert a fiú nem elég bátor, hogy azt mondja, hogy egy életem, egy halálom, én most rákérdezek. 20%-ában elég bátor, és akkor vagy kirúgják, vagy meghozta élete jó döntését, és összejön a lánnyal. És akkor sikerül. Így van. A nőknél ez szerintem vagy 70-30, vagy 90-10, most ezt nem tudom eldönteni, de hogy az is ilyen 80-20 arányban van szerintem. De valószínűleg a lányok amúgy kevésbé szeretnek bele a fiúkba. Tehát a lányok azok, akik hát most miért tetszenének, miért tetszenék én a Marcinak, hát most szóval barátok vagyunk, te közben ott ülsz, és így csorog, hogy hát, barát. És akkor egyszer mondjuk rákérdez, hogy Marci, tetszem neked? Nem, dehogy. És akkor itt bekerültem a 80%-ba kigyába. És lehet, hogy azért kérdezi meg, mert amúgy a megerősítésre vár. Na, én például mindig úgy ismerkedtem. Mindig. Hogy? Figyeltem a lányok reakcióját. És hogyha láttam azt a reakciót, hogy na itt szabad az út, akkor menjünk. Fel a kapát, hátizsák fel, azt elmentél. Nem. Jó, olyanokhoz oda sem mentem, akinek nem jött ez a reakció. Tehát, érted, én dolgoztam éjszakai helyen, karaoke, rengeteg szemezés.
Ha nem jött egy olyan szemezés, akkor nem mentem oda. De ha jött egy olyan, akkor azért hello. Hello, szia vagyok. Hello, szia, szevasz. Van nálatok terasz? Na jöjjön az új kérdés. Melyik legyen? Legyen mondjuk ez. Lesz-e valaha időutazás? Szerintem. Persze. Igen? Szerintem lesz. Nem fogjuk megélni. Én nagyon remélem, hogy lesz. Nagyon remélem, hogy megéljük. És igazából, amit így ehhez a kérdéshez akartam hozzáfűzni, amit még ráfűznék a kérdésre, és az érdekel engem, ha csak egy helyre mehetnél el. Vissza? Vissza. Tehát előre nem lehetne utazni. Tehát, hogy de csak az a lényeg, hogy egyetlen egy utazásod van. Akkor te hova mennél? Nem tudod? Előre nem akarok menni. Sokkal előre se. Mert akkor úgy már elárulom, hogy előre én sem mennék. nem lenne ugyanaz. Már amikor visszajössz. Előre én sem mennék. Előre mész, mint tudom én, 1000 évet. És látod, hogy mi lesz 1000 év múlva. 2 opció van az én fejemben. Vagy nagyon nagy Pusztaság. Igen. Tehát, hogy kiírtatok magunkat és tök király, akkor ezzel a tudattal jössz vissza, hogy úristen, vagy olyan fejlődés, ami már 3. Tehát, hogy baromi nagy fejlődés, de az emberek rabszolgák lettek, mert hogy a Terminátor és a gépek lázadása tényleg megtörtént, a Skynet életre kell. Igen, és visszajönnél még ide, hogyha lenne 2 utaz, és agyonvernéd magadat, hogy lesz. És a harmadik meg az, hogy ugye olyan fejlődésen megy keresztül a világ, amit én már épp észre nem tudok felfogni, mert hogy nem abban nőttem bele, hanem visszafele meg az a baj, ott meg olyan sok helyre elmennék, mert én például... Igen? Segítek neked, hogy te történelmi helyekre mennél el, avagy a saját életedbe valahova. Nem, a saját életemben nem. Nem? Most azt mondom, hogy emlékszem mindenre, baromira nem emlékszem semmire, de nem, a saját életemben nem mennék vissza. Persze lehetne ilyen nagyon jól csengőt mondani, ami még talán igaz is, hogy hát még egyszer, hogyha a nagymamámat láthatnám, aki meghalt 20 évvel ezelőtt, az nagyon jó lenne, nyilván. De érted, hogy egy út. Most Na most én lettem a... Tehát, hogy egy út, most az, hogy 10 percre látom? Meddig lehetek ott? Egy órát? 2? Figyelj, egy napot? Hogyha oda-vissza, az a lényeg... Ott de meg érted, tehát, hogy visszamegyek mondjuk a nagymuteromhoz. 2003-ba. Igen. Úgy, hogy én tisztában vagyok vele, hogy 2004-ben meghal. Nem tudod nem elmondani. Vagy visszamenjek 80-ba, amikor még a faterom volt 20 éves, és akkor, vagy 10 éves, és akkor mondjam neki azt, hogy én a jövőből jöttem. Az unokád vagyok. Várj, akkor szokj le a cigiről, és akkor nem lesz gond. Egyszerűsítsük le a dolgot, nem tudsz interakcióba lépni senkivel, csak külső megfigyelőként? Aha, élmény. Akkor a Live Aid koncertre mennék el. Milyen koncert? A Live Aid koncertre, ahol a Queen föllépett, és az volt minden idők egyik legjobb koncertje. Na, arra elmennék. Tehát, hogyha csak azt lehet, hogy nem tudok hozzászólni, csak hallgatni, akkor azért azt megnézném úgy élőbe. Szóval kamáznám. Nem rossz. De most, ha nem tudok nagy módosítást csinálni, de ez a lényeg, akkor legalább legyen egy jó. Ez érdekelt engem, hogy nem tudsz. Tehát, hogy csak úgy mert most a kennedy gyilkosság, most minek? Amikor a Churchill befejezi a második világháborút, oké. Egy Live Aid koncert. Azt kamáznám. 89. Az egészet ott a Wembley-be. Buliznál egyet, aztán persze. Vissza. Így van. És mondanád, hogy hát az biztos, hogy azért megpróbálok. Tehát, hogy nem léphetek interakcióba velük, de azért valahogy megbuliznám, hogy legyen egy aláírt pólom. Valakitől leveszed. Vagy most hozol egyet. Tehát, hogy érted ilyeneket, most egy eltűnik. Hát csak sorba állok, és mindenkivel aláíratom. Jövök vissza. Ennyi. Na, és itthon eladom, undorítóan gazdag leszek. Na, egyből viszont vissza a jövőbe, a sportalmanakot megveszed, aztán itthon elkezded. Így van. Ja. Úgyhogy ez lenne. Szerintem lesz, nem nagyon sokára. Nagyon-nagyon sokára. Kell hozzá az AI. Én nem tudom, hova mennék. Én tényleg nem tudom eldönteni, hogy hova mennék. A saját életedbe visszamennél valahova? Van olyan... Amit te mondtál, tehát, hogy nekem is van a nagyapám,
őt. Amúgy én úgy is visszamennék, hogy csak lássam őt. Tehát, hogy nekem annyit is megérne. Ez most lehet, hogy nyálas lenne, de nekem az első szerelmemmel volt egy nagyon szép emlékem, amit úgy újra néznék. Amit úgy amúgy így visszamennék és megnézném, hogy az most tényleg ilyen szép volt. Nem lenne csak, olyan. Vagy csak az emlékeimben él ilyen Szerintem szépen. nem lenne Szerintem olyan is. szép, és ezt majd újra látod, amikor lehúnyod a szemed, és az a bizonyos film levetítődik, Marci. Lehetséges. A világban meg, hogy hova mennék vissza. Figyelj, hogyha így most hirtelen a te gondolkozásmódodból kiindulva, nagyon szeretem a Forma 1-et, én szerintem akkor elmennék oda, Hova tűnt Damon Hill? ahol Fernando Alonso világbajnok lett, és szerintem szétbuliznám vele ott az életemet. Az jó. Hogy Az jó. oda visszamennék, és akkor ezt megnézni. Mondjuk engem érdekelnek történelmi események is, De most érted, tehát, hogy nekem ezek a történelmi események is az a bajom, hogy azt valahogy megtanították. Nyilván az alapján tanították meg, ami vagy az aktuális kornak megfelelő, vagy az aktuális hatalomnak, vagy valami. Bármilyen emlék van róla, és akkor igen, és akkor visszamész, és baromira nem úgy történt, érted? Igen. Most illúzió rombolás. igen, és akkor érted, visszajössz, és akkor nem mondhatod el senkinek. Elmondom hát mindenkinek. Azért. Ez volt a jó. Mit szólsz, Marci, hogyha tartunk egy röpkeszünetet, 51 perccel Jó. megyünk, viszonylag jó tempót tolunk, úgyhogy akkor egy röpkeszünet. Vissza is tértünk, megfáradtunk itt a kérdésekbe, de itt vagyunk újra. Igen. Megbeszéltük Marcival, hogy rengeteg kérdés van, úgyhogy lehet, hogy ez most nem az egész fog beleférni az egy adásba. Nem, ez egy több részes adás lesz, több részes lehet, lesz, igen. hogy felfűzzük. Úgyhogy menjünk tovább egy kérdéssel. Nem tudom, most szerintem ezek ilyen erős kérdések voltak, úgyhogy most válogatok olyat, hogy ilyen finomabb limonádé. témák. Ilyen kis finomabb témák. Ez nagyon jó kérdés. Szép gyerekkorod volt-e? Azt gondolom, hogy igen. Sok mindent megéltem. Lennék újra gyerek. Igen? Én is Szerettem. amúgy most visszagondolva nagyon szép gyerekkorom volt. Vannak dolgok. Minden meg volt, ami szerintem akkor úgy éreztem, tudod, hogy mentek így a reklámok. Én amikor kicsi voltam, tudod, ilyen most a játékokra gondolok, tudod, Bionicle, meg nyomták így a reklámokat a fejedbe a különböző gyermek TV adók, és akkor tudom, hogy ezt akartam, meg azt akartam. És így visszagondolva most igazából mindig meg volt minden, és pont annyi, hogy az ne legyen pazarló. Tehát, hogy nem volt az... Szerinted? Igen, lehet, hogy édesapám ezt meghallgatja, és majd megint megmondja, hogy nem volt pazarlás. Nem volt? Tele van vele 2 raktár, amit nem pazaroltunk el arra, hogy Marcikának megvegyük, mert 6 éves lett, és megtanult egyedül kakélni. Lehetséges. De így visszagondolva, tényleg Én azokra emlékszem, és azok szerintem hiányoznak a mai korból, bár még nincs gyerekem, pláne nem óvodáskorú. Mi az oviban? Nagyon jó volt a szülő közösség, igen, meg az óvodisták, és akkor minden nyáron valamikor volt egy ilyen össznépi főzőcskézés, és akkor ott apukák jöttek, bográcsoztunk, fával, és főzőverseny volt. Suliba volt nálunk is. Oviba nem emlékszem rá. Nálunk ez oviba volt, erre emlékszem, meg arra, hogy érted, mit tudom én, 5-6 évesen, talán 6, de lehet, hogy 7, amikor elmentem a bölcsiből, és ugye mentem suliba, az utolsó születésnapok, vagy az oviból a suliba, az utolsó szülinapomat... Milyen csoda gyerek vagy, hogy a bölcsiből legyen. 3 évesen rögtön elsős lettem. Hogy hívja pedig? Ügyes, hogy igen. Igen, pont ez a nevet. De nem, tehát ahogy oviból, amikor suliba mentem, én 7 évesen mentem iskolába, akkor az utolsó születésnapomat májusban, már jó idő volt,
a hajógyári szigeten tartottuk. Wow. És akkor ott is ugyanez a főzőskézés, meg műanyagasztal, meg csomó gyerek, és akkor apa csinál sorversenyt, meg ott akkor régen olyan csúszdák voltak, ami ilyen fém csúszda volt, 70 igen. fokos nyári melegben 200 fokos volt de nagyon élveztük, és azok nagyon jók voltak, meg arra emlékszem, hogy még volt Kora, Igen. és akkor Kora újság, Igen. és a karácsonyi Kora újságban ugye volt olyan, ami csak gyerekjátékok voltak benne, és akkor anya mindig azt mondta, hogy tessék szépen végignézni a Kora újságot, és mindenkinek volt egy színe, amiben bekarikáztuk, hogy mit szeretnénk, hogy hozzon a Jézuska. Igen, tudom, nálunk is így volt, hogy ez a... Mit ad Isten? Mondta anya, hogy egyet kiválaszt a Jézuska, és azt fogja hozni, és akkor meghozta, és úristen. Honnan tudta? Így van. Ezek, meg emlékszem, hogy Nekünk ilyen listát kellett csinálni, de ugyanígy, hogy az újságból kivágtad, és akkor így csináltál egy ilyen listát, hogy mit szeretnél. És hát az első helyen nálunk 3 voltunk, és mindig, emlékszem, hogy mindig megbeszéltük, hogy felírjuk mind a 3 azt, hogy kutya. Tudod, hogy azt szerettünk volna nagyon. Hát az nem volt, de így visszagondolva azért jó, ez így jó döntés volt. Meg mit tudom, tehát, hogy amikor még mi is 3 voltunk, és amikor mind a 3 hittünk a Jézuskában, igen. Akkor ott mindig az volt, hogy elmentünk a Szenteste, a Szent Misére. Nem vagyunk amúgy vallásosak, de hogy napközben együtt feldíszítettük a fát, igen. És akkor mindig az volt a sztori, hogy apa már lent csörgeti a kulcsot a 3 gyerekkel, anyának meg még vissza kell szaladnia valamiért. És akkor... Soha nem jöttetek rá, és akkor amikor hazaértünk, akkor égett a villany, vagy a világítása a fának, és ott volt a zene, és ott voltak a játékok, vagy a becsomagolt ajándékok, és ez nagyon jó. Tehát, hogy ezekért a pillanatokért nagyon szívesen lennék újra gyerek. Nyilván megfáradt fiatal felnőttek vagyunk mind a ketten. Én talán egy kicsit szarabul nézek ki, mint te. Ez a show business. Én vagyok az a rockstar, aki nem használ tudatmódosítószereket, azért nézek így ki, mert én meg aki igen. Nem, de te nem dolgozol az éjszakában, tehát hogy hogy is hívják Mire gondolsz? Az a gitáros csáva, aki azt a Keith Richards az 80-as évek óta ugyanúgy néz ki, mert szerteszéje van mindenezve, és ő konzerválódott. Engem meg nincs, ami konzerváljon, úgyhogy én azért nézek ki úgy, ahogy... Nem fogom. Úgyhogy... Igen, a BRFK-nak szeretnénk kitűzeni, nem. Úgyhogy... Szép gyerekkorod volt. Én nagyon szerettem a gyerekkoromat. Nyilván voltak benne rossz dolgok, mert nekem is volt kezem, lábam eltörve, meg mit biztos vannak. Az emlékek megszépülnek. Tehát, hogy a nagymamám visszatérek most oda. De valószínűleg, hogyha több rossz dolog lett volna a gyerekkorodban, akkor nem ezt mondtad volna. Tehát, hogy értem, hogy az emlékek nem vertek, meg nem. Nem úgy, csak hogyha most gondolok arra, hogy folyamatosan nélkülözni kellett volna, vagy tényleg... Az én szüleim nem kerestek jól, sose, de soha nem szenvedtünk semmiben hiányt, azért, szerintem, mert hogy mégis akkor itt másra csatolok vissza, talán már beszéltünk róla, hogy ugye a technikai fejlettség, meg fejlődés nem volt ilyen, tehát nem tudtuk, hogy másnak mi van, meg nem tudtuk mással összehasonlítani magunkat. Érted? Persze, egyébként anyám turkálóban vásárolt, néha vett új ruhát is, de hogy érted, turkálóban vásároltunk, meg akciós termékeket vettünk, meg mit tudom én, meg oda mentünk nyaralni, ahol ő táboroztatott Sóstón, tehát, hogy de ezek már csak visszagondolva, hogy igen, itt lehet, hogy ez valamiért ilyen megfontoltságból volt. Ezt így arra mondtam, hogy az emlékek megszépülnek, hogyha nem tudnak megszépülni, akkor szerintem így nem... Persze, igen. De mit kezdtél mondani a nagymamáddal? A nagymamámmal, Csobánkán. Ugye, amikor még mind a 2 nagymamám élt, akkor általában az volt a módi, hogy hétvégére anyámék, amikor vissza, akkor lepasszoltak mind 3-unkat, és akkor a nővérem meg az öcsém mentek a Katus mamához, aki még ma is él Kaszásdüllőre, én meg mentem Annus mamához Csobánkára. És
ültünk ott a garázs előtt a terasz alatt az árnyékba, és borsót fejtettünk, és ezek így mind megvannak, és olyan kellemes emlékek, úgyhogy lennék még egyszer gyerek. Ugyanakkor születnék, nem akarok máskor. Tehát én ma nem lennék 6 éves. Nem, én ma én se, de nekem is így visszagondolva nagyon szép gyerekkorom volt. Amit te mondtál, én születésnap, én arra emlékszem, hogy régen volt a Pólus Centernél a repülő, nem tudom, hogy jártál-e arra Rákospalotán. Ott lakom amúgy. Ott a Pólus Centernél ott volt egy repülő, és akkor ott én egyszer nekem ott születésnapom volt, és akkor a repülőbe ott fel lehetett menni, és akkor ott voltak így asztalok, és akkor a McDonald'sból ott hoztak, nem tudom, Happy Meal menüt, vagy valami McDonald's egyszerű. Nekünk az ilyen államszerű nap, ami mind a háromunknak megadatott, az a Vörösvári úti Meki, amíg nem építették át, Igen. addig volt benne egy baromi nagy Cadillac, meg nem volt a földszinten a gyerekjátszó, és akkor ott lehetett, nekem azt hiszem ott volt, de a nővéremnek meg például békáson a Meki buszban. És ez a... Na, és nekem meg egy Mekis repülőgépben, Ja. és emlékszem, hogy és csak én mehettem be a pilóta fülkébe, tudod? Tehát, hogy mert te volt az ünneped. Na de ez is például milyen érdekes, most ez abszolút nem a témába illő, de hogy amikor mi voltunk gyerekek, ugye ott a 90-es évek elején jött be a McDonald's, igen? Piros, színes, ilyenek, hogy busz, repülő, Cadillac, olyan játszóház, hogy minden színes és minden iszé, és ahogy a mi generációnk öregszik, érdemes megfigyelni, hogy a Meki az most úgy néz ki, mint egy étterem. Igen. Nem feltétlenül azért, tehát, hogy mert már minket megvett a pirossal, színessel, játszóházassal, kedilekessel, repülőssel, tehát oda fogunk menni. Így van. De már nem arra vágyunk, hanem arra, hogy étterem feelingje legyen. Úgyhogy lehet, hogy majd lesz még egyszer ez a piros éra. Lehet, de én... De hogyha ezt így megfigyeled, akkor ez szerintem abszolút így van. Erre nagyon emlékszem, meg a táborokra. Mindig volt ilyen... Hogy hívják ezt, amikor napközis tábor? A jó napközis táborok. A harmadik kerület Laborc utca, sose fogom elfelejteni. Azt nagyon szerettem. Én is nagyon szerettem. Volt olyan, hogy a nagymamáméknál, hogy akkor ugyanígy, hát csúnyán szóval lepasszoltak minket, és én azt azért szerettem, mert például a Klári nagymamámnál úgy voltunk, hogy édesapám húgának a 3 gyerekével voltunk, és akkor mindig így összesen ott voltunk a mamánál, és akkor tudtuk, hogy akkor megyünk állatkertbe, meg a mama vitt minket mindig mindenhova, és ezek így jók voltak. Nekem például most elhunyt egy ismerősünk, aki halőr volt a Velencei tónál, és én voltam náluk egy idősebb házaspár egyébként, van 3 gyerekük, és nincs unokájuk, úgyhogy én egyszer, és anyukámnak a kollégája a nő, és voltam náluk horgásztáborban. Én egyedül mentem Jancsi bácsiékhoz horgásztáborba, és akkor reggel keltünk korán, mentünk le, kim voltunk egész nap a vízen, és akkor azt tettük, amit fogtam. És most, hogy megkaptam a hírt, hogy elhunyt, akkor ezek így előjöttek. Meséltem a Zsófinak könyvbe, és lábadt a szemem, hogy ezek a jó emlékek, hogy ja, igen, én lennék még egyszer gyerek. Igen. És a kérdésre a válasz, hogy szerintem mondhatjuk, hogy mind a kettőnknek szép gyerekkora volt. Abszolút. Tehát, hogy lennék. Én azt kívánom, és akkor lehet, hogy ezt a kérdést le is tudom zárni, hogy ha nekem lesz gyerekem, akkor őnek is majd ez legyen így. Szép volt, kérdés. Marci. Néha tudok ilyeneket kihozni magamból. Következő kérdés, hiszel-e a karmában? Nem. Nem? Nem karmának hívom. Az számít? De várjál akkor azt, amit a karma leírt, tehát hogy ha jót teszel, akkor jót kapsz vissza, ha rosszat teszel, akkor rosszat kapsz vissza. Azt akkor Ez érted, neked ez a karma, én meg a Isten nem bottal ver, meg jót tett helyében jót ne vár, meg ilyenek. Tehát, hogy... Igen, én amúgy hiszek ebben. Akkor engem nagyon nem szeret akkor valami nagyon rosszat tettem. De azt hiszed, hogy jót teszel, közben folyamatosan az elmúlt rosszat. 1 évenben valószínűleg valakivel nagyon csúnyán. Nem, tehát
Én hiszem azt. Figyelj, várjál, mondok egy példát, és akkor lehet, hogy utána el tudod mondani. Nekem volt, én akkor kezdtem el nagyon ebbe hinni, hogy jót teszel, vagy rosszat teszel, és nem feltétlenül így hogy mondjam, így mások iránti tettekbe, tehát hogy segítesz, vagy nem segítesz, tudod, hanem egyszer volt, pont ma meséltem édesanyáméknak ezt a történetet, hogy a gimnáziumban volt nálunk egy mozgássérült srác, és egyszer így hozták ki, neki mindig volt egy segítője, aki segített neki így a mozgásba a sulin belül, és volt segítője, és én kint álltam, emlékszem az osztályterem előtt, ettem a kis szendvicsemet, és akkor kihozták az osztályteremből ezt a srácot, és a segítője valamiért így elengedte, és valamiért visszanyúlt, és ahogy elengedte, szegény srác az ugye nem tudta tartani magát, és így ehedőlt, mint egy fadarab. Szegény. És én ezt, ahogy végignéztem, hirtelen ez számomra egy nagyon vicces jelenet volt, és én bementem, és nagyon elkezdtem nevetni ezen. Te büdös paraszt. Igen. Tehát, hogy ezt tudjuk mondani, hogy igen. Tehát semmi empátia, semmi, nem az, hogy oda rohantam volna, hogy jaj, jól vagy, hanem egyszerűen kinevettem, mondjuk ezt ki, és vége volt a sulinak, elindultam hazafelé a buszmegállóba, és eljutottam odáig a séta közben, hogy ilyen félúton, tehát a buszmegálló, meg a suli is ugyanolyan távolságra volt, és ott egy olyan irdatlan hasgörcs jött rám, hogy nem tudtam eldönteni, hogy most mit évő legyek, és én azóta azt mondom, hogy ez a karma, tehát szegény csávot kiröhögtem, és cserébe én ott nem tudom hány ember szeme láttára, majdnem összeszartam magam. Tehát, hogy azt a szégyenfutást, amit ott láttál, hogy visszaérjek a suliba, tehát, hogy szerintem ilyen a karma. Elfogadom a válaszodat, Marci, nem hiszek benne. Az a baj, hogy én nagyon sokszor teszek nagyon sok jó dolgot nagyon sok embernek. És... Utána meg kiröhögsz embereket, és kiegyenlíted. De nem. De. Tehát nincs kiegyenlítve. Nem. Ja, te úgy érzed, hogy te most a jó dolgokkal vagy... Én azt gondolom, hogy több a jó. Aha. Több a jó, mint ami rossz, amit teszek. És mégis azt érzem, hogy a fordított helyzetben én mindig a rossz végén vagyok a dolgoknak. Nem jó, baj. figyelj, akkor menjünk rá a következő kérdésre, mert amúgy arra emlékszem, hogy van egy másik jó kérdés, ami a következő, szerinted meg van-e írva a sorsunk, és akkor ezzel igazából a karmát ki is tudod végezni. Én azt gondolom... Ez mind? Nagyon mélyen szántó gondolatai vannak. Én hiszek abban, hogy mindenki a saját életének a kovácsa. Igen? Szépen kitértél a kérdés elől. Nem, szerintem nincs előre megírva. Ha ez a kérdés, akkor nincs. Szerinted nincsen? Nincs. Én azt gondolom, hogy a tetteink, cselekedeteink határozzák meg azt, hogy mivé leszünk. Voltak nekem olyan szaktársaim, akik nagyon hívők voltak, és azt mondták, hogy azért nem sikerült a zongoravizsga, mert a Jóistennek más tervei vannak velem. Nem. Azért nem sikerült, mert nem gyakoroltál. Ennyire rendkívül egyszerű. Én szerintem erre a kérdésre úgy tudnék válaszolni, hogy szerintem teljes mértékben nincs megírva. Tehát az, hogy Marci 20 óra 48-kor el kell mennie pisilni, mert pisilned kell, most ilyenre gondolok, de szerintem ilyen mérföldkövek az életben meg vannak írva. Tehát, hogy hova fogsz eljutni, mit fogsz elérni, mi a dolgot, tehát, hogy szerintem ilyenek meg vannak írva. Hát, jó, nem értünk egyet, de ezzel nincsen baj. De fejtsd ki, hogy miért nem értünk egyet. Tehát szerinted mondjuk az, hogy Tóth Péter vezér... Valaki szerencsének hívja, valaki meg a sorsnak. Hát most érted. Ja, hogy így. Én azt gondolom, hogy az, aki én vagyok, meg az, amit én letettem az asztalra mondjuk az elmúlt 10 évben, hogy vállalkozásom van, és hogy az a vállalkozás hogy és mint megy, az nem annak köszönhető, hogy
nekem ez van megírva, mert akkor is így történne, ha nem csinálok a vállalkozásommal semmit, hiszen ez a sorsom. Igen. De ha nem csinálok semmit a vállalkozásommal, akkor nem is lenne ott, ahol. Nem kell kezelni a sorsot, hogy akkor hogy a sors majd De most tételezzük fel, hogy nekem az van megírva, tudod. de hát ugye előre meg van írva. Tehát ha nekem az van megírva előre, tehát, hogy ez a de Marci, tételezzük fel. Tételezzük fel, nekem az van megírva, hogy én a KT Events Wedding and Party Kft. Ügyvezetőjeként 10 év múlva az egyik legmeghatározóbb rendezvényszervezős cég leszek a piacon. Igen? Ricardoval együtt. Igen? Ez van nekem megírva. Meg a Ricsinek is. Tételezzük fel. Ha én nem teszek ezért semmit, tehát nem olyan vagyok, amilyen most, hogy hideghívások, szarérhúgyér adom el a szolgáltatásomat, folyamatosan fejlesztek, és akkor nem fog 10 év múlva oda eljutni. Ez a lényege ennek a kérdésnek, meg ennek a gondolatmenetnek, hogy te nem tudsz róla. Tehát, hogy te úgy érzed, hogy te irányítod, meg amit letettél. Hát én azt gondolom, hogy amit én csinálok, az befolyásolja azt, hogy mivé leszek. Így van, nagyon jól látod, Marci. Na. Sőt, akkor is az, tehát, hogyha nem sikerül, és nem én leszek 10 év múlva a legbefolyásosabb rendezvényszervező cég Budapesten. Mindenkit legyők. Nem, akkor is azt gondolom, hogy akkor sem fogom azt mondani, hogy jó, hát a sors nem ezt szánta nekem. Hanem azon fogok gondolkodni, hogy mi az, amit nem tettem meg, hogy elérjek oda. Tehát nem fogom azt gondolni se egyik, se másik végkifejletnél se, hogy ez a sors akarta így. Nem. Ez azért alakult így, mert így alakult. Kész. Értelek. Én ebbe vagyok ilyen. Máló. De nem, mert ha máló vagy, akkor nem. Tehát, ja, akkor ha ilyen vagy, akkor nem lesz máló. Igen, ez a két véglet. Tehát így nem tudok csinálni. Olyat nem lehet, ne haragudj. Ez mint a máló vallás. Főpapja. Nem tudom, én azt gondolom, hogy nem. Értelek. Te mit gondolsz erről a kérdéskörről? Mondom, szerintem ilyen mérföldkövek meg vannak határozva, és az, hogy jutsz el oda, az meg már a te döntésed. Tehát, hogy azt gondolod, hogy különböző életpályák vannak, és lehet, hogy az adott mérföldkőzt eljuthatnál, most mondok valamit lebutítva, eljuthatnál 10 nap alatt, de neked másfél év kell, és akkor ugyanaz ahhoz például, a mérföldkőhöz jutsz. Például. Tehát neked olyan mérföldkövek vannak, így szerinted sorsilag megírva, ami nem időhöz kötött, vagy fix pont. Ilyeneket kérdezhetsz, Dr. Hufan vagyok, tehát hogy vannak a... Figyelj, amúgy, amit elmondasz, igen, én így látom, hogy vannak fő mérföldkövek, vannak mérföldkövek, és ezek így meg vannak írva, de magát, az életemet meg... A Doctor Who science fiction sorozat szerint, ami nem a legrégebben futó sorozat, egyébként ezt a filmek és sorozatoknál mondtam, de nem így van, kijavítottak. Vannak fix pontok az időben, amiken nem lehet változtatni. Ott áll a doktor is, a könnyes szemű companion társának mondja, hogy ezen nem lehet változtatni, mert ez egy fix pont. Ha ez nem történik meg, akkor összeomlik a világegyetem, meg a Time Vortex, és akkor mit tudom mi. De hogy egyébként minden változtatható. Ezt akartam csak mondani, hogy a te életedben is vannak fix pontok, az például, hogy ma itt vagy, és nem érte ide hétre, már megint. De most én ezt úgy veszem, hogy képzeld el, hogy elkezdtem stand-upolni, csinálom ezt már jó pár éve, és akkor az a fix pont, hogy mi mondjuk a stand-upból ismerjük egymást. Tehát, hogyha én soha nem kezdtem volna el, akkor valószínűleg mi se ülnénk most itt. Ez nem a sors. De én azt mondom, hogy ez egy fix pont volt, hogy én ezt újra kezdtem, én ezzel megint elkezdtem foglalkozni, mert valamiért ezt szánta nekem. Én abba hagytam a stand-upolást, tehát hogy és visszajöttem, és újra kezdtem, és megint elkezdtem ismerkedni emberekkel. Tehát, hogy igen, az, hogy most ez, ahogy te mondtad, az, hogy most lehet, hogy van olyan dolog, amit egy hónapon belül elérhetnék, de nem veszem észre, mert ahogy te mondod, nem nyomok bele annyi energiát, és lehet, hogy másfél év múlva érek el oda. Tehát, hogy én ilyen szempontból veszem a sorsot. Világos. Nem olyanból, hogy
19 óra 04-kor kell, hogy megérkezzek a felvételre, és megint el kell, hogy késsek. Tehát, hogy Világos. És nem késtem el, mert tudom. valakinek be kellett ugranom valamit venni. Köszönjük szépen. Így van. Figyelj, mennyi kérdés legyen még? Menjünk, kérdezzünk, és akkor én nézem az időt. Most ennyi, hogy ez a mai ez pont olyan, hogy lehet nézni az időt, hogy nagyjából keretek közé szorítsuk. Ez egy nagyon jó kérdés mind a kettőnk számára. Persze lőd, de az összes jó kérdés az első részből, hogy a másodikban csak így pislogjunk bambár egymásra. Be kellene szerinted tiltani az alkoholt és a dohányzást? Nem. Fejtsd ki. Fejtsd ki, és utána én is válaszolok, és kifejtem. Azért nem kell, mert nem lehet betiltani. Mindig lesz. De most ne ebből indulj ki. De én ebből mindig lesz. Marci, én dohányzom. Ha azt mondják, hogy Magyarországon április 1-től nem lehet dohánytermékeket vásárolni, akkor az összes megtakarításomból bejárom az összes dohányboltot, és megveszek bármilyen cigarettát, csak hogy dohányozni. csak hogy legyen. Az alkohol szerintem nagyjából ugyanez. Tehát ha betiltanak az alkoholt, mennyi embernek nem lenne munkája? Az összes bár, az összes olyan, a dohány ugyanez, akik előállítják. De akik előállítják ezt, érted? Tehát, hogy a pécsi dohánygyár, tudom én, 2000 ember, kuka, hello. És azzal mit csinálsz? És nem az a baj, hanem, hogy érted, itt betiltják. Na bum, hozzuk Ukrajnába. No probléma. Háló, vagy nem tudom. Hogy ez a kérdés szerintem egy olyan kérdés, hogy hogyha valahol betiltják, akkor tehát, hogy ezt így eltörlik. Érted? Nem tud, de ilyen nincs. Nem tudod eltörölni. Lehet, hogy vagyok kisítő. Nem tudod eltörölni. Ilyen szempontból vizsgáld a kérdést. Ja, hogy teoretikusan nézzük, igen. Tehát, helyezzük magunkat fölé a dolgoknak, nyissuk ki az elménket. Nyissuk ki az elménket, nézzük kívülről. Tehát, hogy de én elfogadom ezt is, és amúgy amit válaszoltál, azzal teljesen egyet tudok érteni. De így ha úgy nézed a kérdést, hogy be lehetne-e tiltani szerinted? Szerintem nem lehetne, mert az embereknek szükségük van függőségekre. Nem kellene. Én a prevenciót tudnám erősíteni. Tehát, hogy kapnál egy ilyet, hogy nem tudom, mondjuk a boltba csak úgy vehetsz cigit, hogy minden nap csak egy dobozzal? És akkor le kéne húznod valami kártyát, és tudod, hogy nem vehetsz. Nem, a prevenciónak nem az a lényege. Marci, a prevenció az, amikor és most nem fog eszembe, a Zahár Gábor toxikológus bejött az Óbudai Gimnáziumba, ott ült vele szembe 311-12-es diák. Igen. Minden tanárt kiküldtek. Igen. Mindenkit. De úgy, hogy mit tudom én, fönn a tornateremben fönt volt egy ablak, amit ki lehetett volna nyitni, és ő maga ment föl és zárta be azt az ajtót, hogy oda ne lehessen bemenni, hogy tényleg egyedül legyünk, és ott megkezdte, hogy na, srácok, kicuccolt már. És utána beszélt a különböző narkotikumokról, és nekem az volt ez a pillanat, amikor eldöntöttem, hogy én nem szeretnék se az egyikkel, se a másikkal élni. Az egy preventív előadás volt. Megmutatta, hogy mi lesz akkor, ha. Senki nem mondta el, nyilván láttam már alkoholistát, meg láttam már részeget, de senki nem mondta el, hogy mi van akkor, ha sok alkoholt iszom. Nyilván tudom, hogy a dohányzás rákot okoz, de hogy azt értelmesen senki nem magyarázta el. Most van egy kép a dohányon? Érted? Tehát, hogyha az én képem lenne rámontázsolva, ahogy éppen gégemetszés hajtanak rajtam végre, akkor is megvenném. Értelek. Mert ez egy függőséget okozó dolog. Nem lettünk
felkészítve arra, vagy a mértékletességre egyébként. A mértékletesség az egy jó dolog lenne, de érted, aki elszív napi 2 doboz cigit, annak nem tudod megmondani, hogy mostantól 1 fogsz. Kész. Nem tudod neki meg. Értelek. Azért nem, mert ne haragudj, én ezért fizetek. Tehát, hogy az a felsőbbrendűség már. nem, de én fizetek egy szolgáltatásért. Azért, hogy dohányozhassak. Értelek teljesen. Te mit gondolsz erről, Marcikám? Mértékben. Hogy be kellene eltiltani? Szerinted be kellene tiltani a dohányzást és az alkoholokat? Ahogy elkezdtél te válaszolni, abban a hullámzásban fogok én is végigmenni. Szerintem se lehet betiltani. Meg hogyha csak Magyarországot nézem, akkor a magyarok a leglelemennyesebbek abban, hogy valahol Okosba. Igen, kiskapukat kinyissuk. Hogyha úgy nézem, hogy be kellene eltiltani, akkor azt mondom, hogy szerintem nem. Tehát, hogy vannak emberek, amit te is mondasz, tehát, hogy a mértékletességet én bevezetném, de az, hogy maga az ember a saját életében mit csinál, és a saját testét hogyan teszi tönkre, most így szólva, azt ne szabályozza senki. Mert van az a fajta, például ha az alkoholra nézek, van az a fajta alkoholizálás, amit már úgy nevezünk, hogy alkoholizmus, de hogyha csak azt nézem, akkor nekem is nagyon sokszor volt olyan, hogy kellemesen, becsicsentve tudtam megnyílni barátaimnak. Hop. Szünet. Azt És neked erről mi a véleményed, Marci? alapvetően akkor elkezdem úgy, ahogy te mondtad ezen a hullámzáson. Hogyha Magyarországot nézzük, akkor szerintem az, hogyha itt betiltanák, akkor igen, a magyarok vannak annyira leleményesek. Kiskapukat megtalálják. Mindig, de hogyha nagy globálisan nézem, akkor nekem az a véleményem, hogy minden ember a saját testének a felelőse, tehát hogy amivel tönkre akarja tenni magát, azt csinálja, meg ahhoz legyen már annyi szabad akarata és ítélő képessége, hogy ezt meg tudja csinálni. Azt, amit te mondtál, hogy mértékletesség, szerintem az a fontos ebben, hogy megtaláld azt a vonalat, ami mentén tudsz ezzel haladni. Mert most, ha arra tekintek ki, hogy igen, van alkoholizmus és a többi függőség, erről ugye beszéltünk is egy részbe, de hogyha csak azt nézem, például az alkohollal kapcsolatban én nagyon sok olyan élethelyzetem volt, amit lehet, hogyha nem vagyok olyan mámoros állapotomba, vagy nem vagy alkohol miatt nem vagyok annyira felszabadult, akkor engem érő atrocitások, vagy bármilyen olyan helyzet, ami nem tud belőlem kiszabadulni, azt nem tudtam volna elmondani barátaimnak, családomnak, bárkinek, és szerintem ebben nagyon jót tud segíteni az alkohol. A dohányzásra, hogyha ránézek, én nagyon sokáig elleneztem a dohányzást, meg nagyon sokáig mondtam, hogy én ezt nem értem. Manapság már azt tudom mondani, hogy valószínűleg függő is vagyok, tehát hogy ezt nem lehet azt mondani, hogy nem. Viszont én azt szoktam mondani, hogy én szeretek dohányozni. Tehát, hogy én szeretek rágyújtani, szeretem azt a kis szünetet, amit ad egy dohányzás, szeretem azt a kellemes beszélgetéseknél egy kicsit kiragad, átgondolni, egy kicsi szünet az életben. Nekem a dohányzás az mindig egy ilyen kicsi szünet volt, egy ilyen kicsi kis sziget, ahova el tudok menni, és akkor ott egy kicsit a saját gondolataimba. Tehát az összvéleményem az, hogy nem kellene betiltani, mert ha betiltanád, akkor olyan szabadságot veszel el az emberektől, ami az önrendelkezés szabadságát. Meg azért azt ne felejtsük el, tudom, hogy ezt most így azt beszéltük, hogy elméleti sík, meg mit tudom én mi, de azért azt szerintem kijelenthetjük, hogy a dohány és az alkoholipar az egyik legnagyobb biznisz. Tehát soha senkinek nem lesz érdekében az, hogy ezt beszüntesse, mert
mert nem lesz. Figyelj, láttad a Fegyverneper című filmet? Nem, talán azt is majd megnézem. Közvetlenül azután a film után, amit megígértünk Áginak. Talán abban van de most nem vagyok benne biztos, de mindegy, az egyik filmben van, amikor leülnek ha jól tudom, úgy hívják, hogy gyilkos 3-as, és akkor jön egy ember, aki az alkoholnak, tudod, az alkoholiparágat képviseli, jön egy ember, aki a dohányiparágat, és ugye ott van a harmadik, a fegyveripar, tehát hogy igen, tehát hogy ennek senkinek nincs ebben érdeke, hogy ez abban maradjon, de alapvetően meg, hogyha most nem úgy gondolkozok, és mégis racionálisan, tehát nem elméleti síkra teszem ezt ki, akkor régen is voltak, ugyanúgy pipáztak, ugyanúgy dohányoztak, tehát hogy ez valamiért azért volt, mert nyugtatták magukat. Hát ugye a békepipa az indiánoknál. Például, tehát hogy ennek szerintem ezeknek a dolgoknak egy nagyon régre visszavezethető kulturális szokása van. Tehát az alkoholnak is ugye az, hogy valami sikeres volt, vagy valami nem volt sikeres, kocintás, egy barátság úgy kezdődött, vagy egy közös kapcsolat de úgy kezdődött. De történelmileg ugye ott is van ugye a szesztilalom időszaka, nem működött. Akkor tehát, volt a legnagyobb alkoholfogyasztás Amerikában. Igen. Így van. Tehát, hogy de azért, mert nem lehetett. Így van. Tehát amellett, hogy egyébként az alkoholnak a hatásait ismerjük, amellett ott volt a tiltott gyümölcs édessége benne, és azért tudott akkor virágozni, szerintem. Tehát én nem tudok elképzelni egy világot alkohol és cigaretta nélkül. Szerintem ez a két dolog, ez még abban is segít, de ez most nagyon meg ugye a Karádi Katalin nem tudta, azt hiszem a Karádi nem tudta volna énekelni, hogy hamvadó, cigaretta vég, ül a hamutálcán, és csendben végig ég. A Hernádinak volt az a... Nem sírok, csak fáj, nem a Cserháti. A cigaretta füst, attól könnyezem. Igen. Tehát, ilyen nagyszerű nóták nem születtek így van. Meg, mert nem lett volna cigaretta füst. Miről írta volna? Nem sírok, csak fáj a kandalló füst. Te ugye folyton a hasadra gondolsz, én meg a melegre. Igen. Közben nézem a következő kérdést, és az a baj, hogy nagyon, nagyon jó kérdések vannak. Figyelj, ez legyen, ez nagyon tetszik nekem. Szerinted mindenki hazudik? Igen. Mindenkinek van oka hazudni. Nem mindig, de szerintem mindenki hazudik. Szerintem is. Tehát mert ugye megkülönböztetünk egyes hazugságot, meg igen, többét, ami van. Igen, mondani, hogy van a hazugság, meg van a füllentés, és a füllentés az egy ilyen, mikor megkérdezik, hogy tényleg jól áll ez a ruha, és látod, hogy nagyon tetszik neki ez a ruha, és azt mondod, hogy jaj, nagyon csini vagy benne. Közben legbelül azt mondaná neki, hogy nem. Tehát ilyen egyszerű a válasz, hogy jól áll ez a ruha? Nem. De ez szerintem, tehát, hogy ez nem füllentés, ez taktikai hazugság. De én ezt hívom füllentésnek. Amikor a párod megkérdezi, hogy szerinted szép vagyok. És érted, hogy... De várj, ezt úgy mondod, ez most nagyon vékony jégre léptünk. Tehát, hogy amikor megkérdezi, így látod, hogy nincs semmi önbizalma, mert éppen valaki nem rosszat mondott neki, és azt mondja, hogy szerinted szép vagyok, akkor őszintén kell válaszolni, de amikor mondjuk így reggel fel kell az ágyból kócosan, kellemes lehellettel, és akkor azt mondja, hogy szerinted szép vagyok, akkor ott is azt tudod mondani, hogy most nem. De, amúgy látod, Marci, ebben különbözünk tőlem, a párom sokszor megkérdezi, ugye szeretsz, ugye szép vagyok. Nem feltétlenül azért, nyilván van benne önbizalom hiány is, tehát én ezt nem vitatom, de szerintem ő fél attól, hogy már nem szeretem, mert már nem úgy néz ki, mint amikor megismerkedtünk, vagy mert valami olyasmi történt, és akkor én mindig megnyugtatom, hogy
Persze, hogy szép vagy. Nem, én mindig el szoktam neki mondani, hogy van, amikor viccesre veszem, és nem szeretlek, azért vettelek el kétszer. De általában meg ezt neki. Hát igen. Tudnád, mennyibe került? Te is nevetnél. De általában azért el szoktam neki mondani, hogy szerelmem. Persze, hogy szeretlek. Jobban szeretlek, mint amikor megismerkedtünk. Nyilván mindenkiben, érted? Ez, ugye, ez nagyon szép. Ugye. Ez nagyon Zsófinak is vannak olyan pillanatai, és van, amikor nekem is olyan pillanatom van, hogy meglátom a Zsófit kócos hajjal, már bungee-t annyira álmos, és akkor úgy még csámpa is hozzá, és akkor bejön, tudod, kócos, rendezetlen haj, leharcolt arc, meg minden, is nem is kell kérdeznie, én szoktam mondani, hogy olyan szép vagy. Mert ő akkor is szép, és ezt meg ugye a Charlie énekelte meg, hogy az, aki szép, az reggel is szép. Így van. Amikor ébred, még ha össze is gyűrte az ágy, hát mi nézünk este is. De hogy mindenki hazudik. Ki nem állhatlak amúgy. Nem, én ezt a kérdést olyan szempontból tudnám megválaszolni, hogy szerintem azért hazudik mindenki, most magamból kiindulva, kis önismeret, hogy alapból szerintem mindenkinek van egy állarca. Tehát, hogy mindenki... Van akik több is. Igen, és mindenki, ahogy emberekkel megismerkedik, az, amit legelőször mutat, az már egy hazugság. Szerintem. Ebben azért nem fogunk egyet érteni, mert nekem sokszor volt olyan párkapcsolati dolog, hogy volt. Igen? Volt lány, akinek nagyon imponálta, hogy én mondjuk nagy plénum előtt, meg nagy társaságban harsány vagyok, meg irányító típus, és akkor rendezem a dolgokat. És lehet menni. Igen? És akkor valahogy eljutottunk oda, hogy kettesben maradtunk, és akkor ott meg tök más voltam. És mondta, de hát most mi történt? Hát de ott de én azt gondolom, hogy ez nem feltétlenül állarc. Tehát mind a kettő lehetek én. Lehetek én nagy tömegben. Érted? Egészen másképp viselkedek akkor, amikor ott van 15 ember, és érzem azt, hogy kell egy vezető típus, kell egy olyan, aki mindig pozitív, mindig harsány, mindig proaktív, oldjuk meg, gyerünk, ez azt csináljuk, meg kell az is, hogy hát most nem tudom, nagyon szép vagy, meg gitározni neki, meg ilyenek, és akkor mind a kettő én vagyok, mert mind a kettővel tudok azonosulni, tehát hogy én is volt, hogy állarcot hordtam, és abszolút életidegennek éreztem. Tehát amikor mondjuk én erre mondom azt, hogy szerintem mindenki hazudik, tehát hogy mindenkiben van egy ilyen titkolt, nem akarom megmutatni, és valószínűleg az azért van, mert ugye az életben így tehát hogy én például magamból kiindulva tudom, hogyha hirtelen mindenkinek megmutatnám azt, hogy amúgy mennyire tudok érzelmes ember lenni, akkor azt mondanák, hogy Ratyi, de tudod, vagy most csak direkt elhülyéskedem, de alapvetően... Szerintem te úgy egy érzelmes srác vagy. Én nagyon. Még nem sírtunk együtt, de majd ennek is eljön az ideje. De igen, és erre mondtam, hogy viszont nem annyira, hogy elsírjam magam. De én nagyon szeretek ilyen témákról beszélgetni, de például, amit meg te mondtál, igen, ez létezik. Tehát, hogyha egy nagyobb társaság van, akkor én is szeretek az a pozitív ember lenni, hogyha ketten-hárman vagyunk valahol, akkor szeretek őszintébb lenni. Alapvetően én mondjuk egy őszinte embernek tartom magam. Nagyon sokszor ezt emberek úgy veszik le, hogy én bunkó vagyok. Tehát, hogy pedig csak őszinte. Rohadjon meg mindenki. Mondani, hogy sorry, not sorry. Vannak ilyenek. That's who I am. De alapvetően én is azt mondom, hogy szerintem... Mindenkinek érdekében áll hazudni néha. Így van. Nem loptam azt az 5 zsömlét.
Na ez most neked szóló kérdés. Ez az utolsó. És Ez az utolsó? akkor bennmaradunk a 2 óra alatt. Jó, akkor legyen ez az utolsó. Reményeink szerint. Ez tényleg rád van szabva ez a kérdés. Na. Tényleg ennyire fontos a pénz? Nagyon. Az a baj, a nézőknek még lehet, hogy már dereng valami. Lehet, hogy már kiderült. Én annyiból ismerem a Petit, hogyha Petivel valamiről beszélgetsz, akkor valószínűleg... Az ára is szóba kerül. Tudni fogod azt, hogy tárgy, élmény, szórakozás, tevékenység... Elmondom neked, mennyire fontos a pénz, jó? Na. Volt egyszer egy barátném, akivel nagyon hosszú ideig voltunk együtt. Igen. Többet abban, tehát nem egyszerre, de sokat voltunk együtt így megszakításokkal. És az utolsó szakításunkkor én megkaptam tőle, hogy nem is szeretem őt, nem is szerettem soha, csak magamat szeretem. És valamiért volt egy olyan időszakom, hogy abszolút jó fejségből, meg emléknek Igen. elraktam minden számlát, blokkot, ami koncertjegyet, mindent, ami közös volt. Gondoltam, hogy ezt majd 10 év múlva, amikor még... Nem néztem így rád, de kicsit így fordulj, így. Igen? Hogy amikor abszolút majd... csak jó fejségből. De, hogy amikor majd 10 éve együtt leszünk, volt Igen? közös naplónk. Akkor majd el tudjuk mondani, hogy együtt elvertünk. Nem, gondoltam, hogy van eszmei értéke mondjuk az első közös kávénak. Igen, a fejedbe, de nem a számlán. De hogy az egy emlék. Ja, na mindegy. Jó. És akkor én ott összeszámoltam, hogy abban az X időben mennyi pénzt költöttem el. De az már szakítás után. Persze, de nem is küldtem el neki, csak ezzel izéltem a haverjaimnak, hogy azt mondta, hogy nem szerettem, azt ennyit költöttem rám. Úgy, hogy gimnazista vagyok, és mellette a belem kidolgozom. Merényőt nem szeretem. Szokták mondani egyébként rólam, hogy anyagias vagyok. Tehát azt mondod, hogy szerinted tényleg ennyire fontos a Nem, pénz? amúgy nem. Nem ennyire fontos. Igen, hogyha Kinyitom magam. Szerintem nem ennyire fontos a pénz. És ez is a túl digitalizált világunknak köszönhető, hogy engem, hogyha én azt is gondolom, hogy nem is szippantott be ez a dolog, de sajnos beszippantott. Tehát látom a sok boldog, kiegyensúlyozott, gazdag, sikeres embert a social médiában, és megkérdezem, hogy nekem miért nincs ilyenem. És egyébként, hogyha vannak ilyen pillanataim, amikor nem tudom, így alfába vagyok, vagy ilyenek, és akkor így rádöbbenek, hogy amúgy mindenem van, amire szükségem van, és hogyha nem dohányoznék ennyit, vagy nem, mit tudom én, fejleszteném a vállalkozásomat, vagy lenne ez a bár, akkor mennyi pénzem lenne másra. Tehát, hogy nem gondolom, hogy nem tudom, számít is, meg nem is. Én azt gondolom. Én most éppen abban az életszakaszban vagyok, amikor számít, tehát hajszolom a pénzt. Aha. De ezek is azért érted, mert vannak az életemben olyan célkitűzéseim, ami lehet, hogy a hasonló korúaknak nincsen, és akkor én ott egy konkrét üzleti tervvel rendelkezem, hogy hol kéne legyek 10 év múlva, és mennyit kéne összegyűjtsek 10 év múlva. Értelek. És a saját vállalkozásomba való investíció is ezt a célt szolgálja remélhetőleg megtérülően. Ez a bár is azt szolgálja remélhetőleg megtérülően, hogy én 10 év múlva elmondhassam magamról, hogy igen, összetermeltem azt az X milliót, amiből megléptem ezt, amit én akarok. És akkor valószínűleg most ezért vagyok ebben a nagy pénzhajszolásban. De volt olyan időszakom, amikor pont nem érdekelt semmi. De valamiért most ez így van, és visszamenőleg is sok mindenre emlékszem, hogy hol mennyit költöttem, meg mire, meg hogyan. Nem tudom, neked, Marcikám, mit gondolsz? Szerintem, hogyha magát a kérdést nézem, hogy tényleg ennyire fontos a pénz, én is azt tudnám mondani, hogy szerintem is most két szemszögből nézem,
hogyha azt akarom, ha azt nézem, hogy miből lehet a jelenlegi világban megélni, akkor igen, szerintem fontos a pénz. Ha pedig azt nézem, hogy alapvetően ez igazából egy eszköz arra, hogy kiteljesülj, és jelenleg ezt az eszközt úgy hívják, hogy pénz, akkor tehát, hogy nem maga a pénz a fontos szerintem. Hogyha valaki azt mondaná, hogy a kavics fontos erre, Akkor rendkívül gyorsan kimennék a Dunapartra. és elkezdeném kapkodni. Igen. Én hoznám a talicskát, meg lapátolnál a kavicsot. De tényleg, tehát, hogy nekem én is most abban a szakaszban vagyok, amit te mondasz, tehát én is most jelenleg hajszolom a pénzt, mert éppen az van, amiről te itt meséltél, tehát, hogy jelenleg azért kell hajszolnom a pénzt, hogy azokat a célokat, amit kitűztem magam elé, azokat meg tudjam valósítani. De alapvetően én nem tartom fontosnak. Tehát, hogy én soha nem szerettem azt, lekapcsoltál, kikapcsoltál? Nem baj, mondjad. Én itt közben bólogatok hangosan a mikrofonba. Igen. Mondjad. Tehát nekem az a véleményem, hogy nem ennyire fontos maga a pénz, mert nagyon sok olyan embert ismertem, meg meséltek róla, hogy gyűjtöget, aztán semmi nem lesz belőle, van rengeteg, meg látod azt, hogy akinek sok pénze van, én nagyon sok olyan embert ismerek, akik nem boldogok attól, hogy pénzük van. Én ismerek olyat, aki boldog. Van ellenpélda nekem is, de jó. Ők azért, mert azt, amit mondjuk hajszolt, és összekeresett, a pénzt arra használja, amit mondtam. Tehát, hogy azért szerzett pénzt, hogy azokat a célokat az életben, amiket elgondolt, vagy amikre vágyott, azokat elérte ebből. Tehát mondjuk nekem ilyen az, hogy azért keresek, vagy azért hajszolom a pénzt most, hogy elkezdjek utazgatni, mert szeretnék ide-oda menni, és sajnos jelenleg ebbe kerül az, hogy én elutazhassak. Hogyha abba kerülne, hogy szépen mosolygok, akkor még jobban mosolyognék mindenkire, mert szeretnék utazni. Úgyhogy ha valaki el akar engem vinni valahol, az most írjon. MRCTKC. Tehát szerintem kérdésre válaszolva nem ennyire fontos a pénz, de sajnos a mai világban ez irányít, és ahogy te is mondtad, azért értékelődött fel ennyire, mert a social médiában az folyik, hogy akinek ez van, az a boldog. Tehát, hogy szerintem... Nem. De ennek az illúziója úgy van fönt a social médián, mert egyébként nem biztos, hogy van neki pénze, csak influencer, meg a lelkét eladta, meg mit tudom én, és nem biztos, hogy neki van pénze, de már ha van egy ruhamárka, aki támogatja, ha van már egy automárka, aki támogatja, akármiért, az elején nem feltétlenül pénzt kap, hanem hogy ő most abba az autóba ül. Nem az övé az autó, de te azt mondod, hogy én is ilyen autót akarok. Most lesarkítva, meg leegyszerűsítve, de hogy érted, és nekem csak pont ez az, amit mondasz, hogy ezt meg te azzal kötöd össze, hogy ő lehet, hogy csak odaadták neki, hogy most üljön bele, és 2 hónapig azt vezetgeti. Te azt mondod, hogy szeretnéd ezt az autót, és hogyan tudod ezt megvenni? Pénzzel. Így van. Így van. Szerintem ez egy gyönyörűséges végszó volt a mai napra. Arcikám. Úgyhogy akkor jövő héten ezt folytatjuk? Vagy... Figyelj, én ammonnó vagyok. Folytathatjuk ezt is. Vagy most csináljunk egy olyat, hogy te kitalálsz egy témát. Jó, akkor ezt folytatjuk, igen. Ezt találtad ki? Nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit. Ma folytatjuk a múltkori adást. Jó, akkor figyelj, beszéljük meg azt, hogy a következőbe folytatjuk. Kitalálok valami podcast témát, majd beírom a ChatGPT-be, hogy adjon nekem 10 téma opciót. Jó. Na. Legyen ez. Okay.
De akkor a következő részben ezt folytatjuk. Van még pár kérdés, amit így ki tudunk vesézni. És akkor az utáni részben pedig Péter uram addig felkészül. Megkérdezzük a ChatGPT-t, hogy Úgy készülsz fel. milyen podcast témái vannak. Így van, és felkészülsz, és akkor én fogok így ülni, és várni a kérdéseket. Ja, hogy nekem majd kérdezgetnem kell tőled? Nem, akár bármi témát feldobsz, kidolgozod, ahogy én szoktam. Én csak itt fogok ülni, és megkérdezem, hogy és ezt mégis hogy gondoltad? Fejtsd ki. Jó. Jó? Oksa. Jó, a végén, ahogy el szoktam mondani, köszönjük szépen, aki meghallgatta. Hogyha tetszett, akkor iratkozzatok fel, és nyomjátok meg a kis csengőt YouTube-on. Spotify-on dobjatok egy értékelést, és ott is iratkozzatok fel. Lájkoljátok a Facebook oldalunkat, kövessetek minket Facebookon, kövessetek minket az Instagramon. MRCTKC? És a Tóth, alsóvonás, Péter 94. Tóth, alsóvonás, Péter 94. Így van. Ezt egyszer fogom. Igen, na máló.